Így van, az ideális az lenne, egy olyan sebességgel jöttük, az első keréket elpattintott, hátul feldobja, lehetőleg úgy lenne jó, hogyha a második körön csattannátok a hátsó kereket, de... Ja. Gyors kérdés, ki az, aki tényleg, akinek megvan ez a technika, hogy hogyan kell a motort beterhelni, vagy ki akarja gyakorolni? Gurulj hátrébb! Jó? Figyelj, légy szíves! Nem kell gáz! Az a... Érted angolul? Az ötlet az az, hogy motor nélkül az első kereket föl kell tudod emelni. Fölállsz, lábbal beleterhelsz. Ezt kéne csinálni. Jó, és ez a technikát tudod majd ott hasznosítani. Stand up. Go back a little bit. Get your knees straight. Yeah, knees straight. Lássuk itt. Ez nekem kettes lesz. Kettes. You can run the front wheel into it, but you've still got to use the legs. Ugyanúgy beterhelsz. Front's going to compress into Az első próbál meg megpattintani. pull on the front. Húzz föl. This one, Ezen. lift a little bit earlier. Korábban fölhúzod. Touch the front. Csak Presses in. pattintsd meg az elsőt, ne ugorj bele hassal. Pattintsd meg, húzz föl. Extend the leg. És amikor felhúztad, akkor told ki a lábadat. And that becomes more, that technique becomes more important on this one. Ez sokkal jobban kell csinálni. Where you've got to get a better leg, a little bit better touch with the front wheel. Jobban be kell terhelni az első gumit. And then that extension of the legs will help the back wheel. So you can get the engine on and then it will just Nyugodtan like we did before. a hassal megállhatsz a tetején, átfordítod, meg fogja mutatni először, és utána mész tovább. Jó? Jó, magán operatőr úr! Úgy semmi. Ja? Azt a rohadt.
megterheled. Lift the front wheel. Föltekered. Run the front wheel along. Kicsit elhozod rajta. Back wheel on the ground. Front wheel now, so same again, compress, and then the key is on that compression, your brakes are in, release the clutch a little bit and start to pull up as the forks are rebounding. And then if you've got the front wheel, you're confident, you can adjust the front to the clutch, clutch control, back brake. Ha fent van a motor, akkor a hátsó féken a lábad, és szépen runggal a fékkel tudod játszani a... Mutatni most jó. Nagyon. Not too many engine revs, not good lift, that compression is the key to lifting the front wheel onto the log. Muovilo Trulli! Just when the back wheel's here, akkor itt van a hátsó kerék. compress down. Legyomod. So you flex your knees, compress your wrist. Ne tudod a térdeidet, ráterhelsz. You can give it a little bit of throttle and that'll push down. Kicsi gázszaksziddal jobban behúzza magát. Wait till the back wheel hits. Megüti. And you're going to extend the legs to take the weight off. Kiújtod a lábaidat. Off the pegs. Bar pressure, front brake. Első fék, és fejreállsz. Persze! Yeah, but the crowd is asking 2 meters to the right. Can it be? How do you feel?